itt vagyunk a 153-as vakszintnél, mellettem Freire Szilvi áll. Sajnos ő sem jut tovább a második napra. Pedig néhány perccel ezelőtt még elég sok zseton volt előtted. Szilvi, mi történt? Hát azért olyan sok zseton nem volt előttem, mert ugye 10.000 volt az induló, és 8.004 volt előttem. Hát az történt, hogy kétszeres vakot hívtak flop előtt, és én hátsó pozícióból egyszerű 7-8-al megadtam, tehát 600-at, mert nagyon nagy volt a pot, tehát 4-en megadták előttem. Úgy gondoltam, hogy akkor most ötödiknek tök jó beszállni, és amikor lejött a flop, akkor volt egy flush draw, meg egy juksorom egyben, és azt hozzá kell tenni, hogy nagyon-nagyon feszes volt az imidzsen. Tehát eddig ahányszor hívtam, nem láttam flopot, mert mindenki körbe dobott. Tehát amikor hívtak a flopra, valaki hívott 2000-et, akkor úgy gondoltam, hogy ha rátolom az all-int, körülbelül 80% hogy eldobja, mert eddig teljesen be voltak szarva tőlem, ha ilyet lehet mondani, tehát féltek tőlem, ilyenkor mindig dobták, tehát huhogás volt flop előtt, amikor én megadtam ezt a 600-at, akkor már féltek, és másrészt pedig rengeteg autóm volt, úgyhogy úgy gondoltam, hogy all-in, és hát sajnos call, és nem jött. Tetszett a fiúknak, hogy egy ilyen csinos lány ül az asztaluknál? Persze, mondták, hogy jó volt velem játszani, és hát sajnálkoztak, hogy már nem tartok velük tovább. Hát most ez van, majd legközelebb. Érezted esetleg úgy, hogy ellened másképp játszanak? Annyit mondtál csak, hogy hát a feszes image... mondtam, hogy nekem mindig dobtak, akárhonnan hívtam, hogyha előről hívtam, tehát hozzá kellett, én mindig ugyanannyit hívtam. Előről hívtam körbedobást, nem néztem flopot, tehát én nem voltam szinte egyszer voltam ezelőtt olyan partiban, ahol flopot néztem, pedig azért néhányszor beszálltam és hívtam. Úgyhogy ez is benne volt abban, hogy azért mertem betolni ilyenkor, amikor végülis még nem voltam short stack, mert úgy gondoltam, hogy nagy valószínűséggel eldobják a lapjaikat. Köszönjük az interjút, sajnáljuk, hogy távozol. Hát, még én, hogy sajnálom, de köszi!